Köszöntöm Önöket! Ma is érdekes, változatos témák színesítik a Mozaik műsorát. Nézzük adásunk tartalmát röviden. Mai műsorunkból ismét Erdélyben rendez Mohácsi János. Egymás mesék. Dr. Berszán Lídia legújabb kötete. Visszaszorítanák a korai iskola elhagyást. Ismét Erdélyben rendez Mohácsi János, Jászai Mari díjas rendező, érdemes művész, egyetemi tanár. A magát közönség pártiként meghatározó rendező nevével már sokadik alkalommal találkozhat térségünkben a színházban járó közönség. Ezúttal Marosvásárhelyen visz színre egy újabb darabot. Erről, de emellett színházi kihívásokról, közönségről és még sok más izgalmas kérdésről beszélgetünk a következő percekben Mohácsi János rendezővel, aki itt van a stúdióban. Jó estét kívánok, köszöntelek a Mozaikban. Jó estét, szervusztok. Lehet-e tudni, hogy mit hoztál ezúttal Marosvásárhelyre, egészen pontosan mit rendezel? Teljesen nyílt a titok, ez László Miklósnak az Illatszertár című, hát ilyen keserédes komédiája, nagyon világhíres darab, ugye, azt nem szokták tudni, de nagy sorsot, nagy pályát futott be a Broadway-n, azon kívül filmeket is csináltak, például utoljára a You've Got Mail című darab, vagy filmet a Tom Hanks meg a Meg Ryan főszereplésével, az is egy nagyon jó film, de hát szóval milyen kicsit közelebb lesz az eredetihez, mint ezek az átdolgozások. Mit jelent számodra Erdélyben rendezni? Hát elsősorban is, ez nagyon furcsa lesz, amit mondok, de szabadságot. Tehát a magyarországi színházi életet némileg átitatta a politika, amit én, tehát a kvázi a napi szintű politika, vagy úgy döntenek a feje fölött a színháznak, és ez van, amit itt én, de lehet, hogy csak azért, mert messzire jött ember vagyok, de nem érzem ezt a dolgot, amit otthon viszont nagyon. Tehát elsősorban ezt jelenti. Milyen más különbségek vannak a között, hogy Magyarországon rendezel éppen valamit, vagy Erdélyben? Akár a közönség szempontjából, a színészekkel való közös munka tekintetében. Hát ez ugye két dologról van szó, mert bármennyire is egy náció vagyunk, azért a közönség az már az tud változni már egy 100 kilométeres körzeten belül is, tehát nem megjósolhatatlan az a dolog, hogy mi fog történni. Ugye a közös nyelv az nagyon-nagyon sokat jelent, tehát az egy nagyon komoly közös nevező, vagy közös többszörös, kinek mi tetszik. Azért a kultúránkban is az egy gyökerű, és úgy szólván egy történelmű dolog. De azt láttam, hogy nagyon szóval hasonlít a közönség is. Tehát a közönség ízlése is hasonló. De tekintve azt, amit mondtál, hogy én közönségpárti vagyok, tehát hogy mondjam én, amikor volt szerencsém felolvasó színházat csinálni New Yorkba, ott is sikerült azt úgy megcsinálni, hogy az közönségpárti volt. Tehát nem, tehát amikor a közönség problémáira keresel választ, akkor az be fog találni mindenféleképpen, akkor is, hogyha egy 1938-as vígjátékról van szó. Na most a színészek az megint egy más kérdés. Hát azt kell mondjam, hogy a színészek a világ minden táján teljesen egyformák. És ezt most nem a szónak a rossz értelme mondom, mert nem helyettesíthetőek egymással, hanem arról van szó, hogy mindegyik dolgozni akar. Tehát mindegyik nagyon-nagyon munkás. És ez tényleg mindenhol így volt, ahol eddig dolgoztam. Nagyon-nagyon ritka az olyan színész, aki nem akar jó lenni este, vagy nem érdekli, vagy annyira kiéget esetleg, hogy már elmúlt a labda éjsége, de azért általában azt tudom mondani, hogy mindenhol találkozom nagyon jó és nagyon munkás színészekkel. Itt is. Több helyen olvashatjuk az interneten, de az írott sajtóban is, hogy a színház világában rendkívülinek számít az, amit a testvéreddel folytatott együttműködés jelent. Együtt alkotjátok meg az előadások szövegeit, pontosabban átiratokkal dolgoztok. Arra lennék kíváncsi, hogy hogyan születnek meg ezek az átiratok? Mi hát, ihlet bennetek? Igen, fizikailag ez egy borzalmasan egyszerű dolog. Ugye István, akit mostantól csak isóként fogok emlegetni, ő storyliner leginkább, de,
de tehát a cselekmény vázát csinálja meg leginkább. Én inkább dialógusíró vagyok, tehát én nagyon szeretek abból a részből, tehát abból kiindulni. És hogyha mondjuk például ennél darabnál, ott ugye kiderítettük, hogy mi az, ahol változtatni fogunk, mert ez ugye megbeszéltük, hogy vannak benne olyanok az eredetibe, amiket a szerző az színfalak mögött intézett, tehát nem, és azt egyből az mind a kettőnknek ugyanaz jutott eszébe, hogy ezt nem lehet eldugni. Ez egy olyan erős dolog, ami történik a színpadon, nem mondom el, hogy mi, de hogy azt mindenféleképpen meg kell mutatni. Tehát ezek az első dolgok, utána születik egy szövegkönyv, ami legalább minimum két fordulós jelenetenként ide-oda. Utána jó esetben, hogyha összeállt a szöveg, akkor van egy olvasópróba a színészekkel, már az olvasópróbán javítjuk a szöveget. Tehát tulajdonképpen mindenhol az kell, hogy a társulatra legyen szabva a szöveg. Egész egyszerűen az van, hogy ez most kivételesen, ez egy kész szöveg, amit hoztam, hiszen ezt már rendeztem, ezt a darabot. Tehát itt most ezek a nagykörök elmaradtak, de az, ami jól állt, mit tudom én, Nyíregyházán a Horváth László Attilának, az nem biztos, hogy itt jól áll a Tollas Gábornak. Tehát automatikusan változik a szöveg. Már a kevés szereplős jelenteknél is, ugye most már azért nagyon ismerem ezt a társulatot, meg hát szerettem is őket, de amikor sok szereplő van, akkor automatikusan változnia kell, mert hiszen ott aztán tényleg más a szerkezete a darabnak, tehát nem tudom azt követelni egy 25-30 szereplős jelenetben, mint amit máshol kértem, mert véletlenül máshova kerülnek, más történik velük, és akkor máshogyan kell megszólalni, illetve esetleg ebben most több, kicsivel több férfi van, mint nő, ahhoz is alkalmazkodni kell, tehát ilyenkor ezeknek van alá rendelve minden, de igazából nem itt van a kutya elásva, hanem a nagyobb szereplőknél, ami ebbe olyan 8-10 körülbelül, tehát az, ami a meghatározó a nagy szereplők száma. Tehát ott kell igazából arra figyelni, hogy egyedi megszólásuk legyen, és olyan legyen, ami azokhoz a színészekhez illik, akik itt vannak. Ezen belül milyen mértékben lehet a szöveg a rendező szubjektív látásvilága, és milyen mértékben kell azonosulnia ezzel egy színésznek? Hát én a saját szövegeimre sem vagyok kényes, tehát engem nem érdekel, hogyha valaki, és ráadásul hát nem úgy, hát én főzni is szeretek, minél több ízből áll össze valami, annál jobb, hogyha valaki próbán elejt egy szenzációs mondatot, hát akkor a világ leghülyebb rendező lennék, hogyha ezt nem raknám bele a darabba. Mert az, amin egyszer csak 40 ember kezd el, vagy mondjuk jelen esetben mondjuk 24 ember kezd el ordítva röhögni, akkor az biztos tud valamit az a mondat. Tehát azt azonnal a szituációba kell rakni és behelyezni, még akkor is, hogyha le kell váltani egy másik mondatot. Illetve nekem is jut eszembe olyan, ami esetleg rég kiába csináltam, nem jutott eszembe akkor, és akkor azonnal változik a textus maga. De ez igazából a lényeget, azt, tehát a nagy cselekményt, azt, ez nem érinti ez a dolog, csak még fogyaszthatóbb, meg még töményebb lesz tőle a dolog. Ezen túlmenően mi az, amit elvársz a színészektől feltétlenül a próba folyamatok során, illetve az előadáson? Hát az a helyzet, hogy bármit mond egy rendező, aki azt mondja, hogy meg tudja határozni az előadás menetét, az letért az útról, mert képtelenség. Tehát, hogy mondjam, mi azok a munkások vagyok, akik a vízenjáráshoz elrejtik a víz alatt a pontonokat, ahova az adott vízenjáró léphet. De a vízen neki kell járni. Tehát ők viszik a bőrüket a vására, tehát én nem leszek ott, amikor fölmegy a függöny. És voltam ott, és azt tudom, hogy mekkora stressz és mekkora élmény, de nem vagyok színész, az egy másfajta szabadság, mint az enyém, egyébként csodálatos. Tehát a nagyon erős drogokhoz lehetne hasonlítani, hogyha borzalmasan élnék ilyesmivel. De egy nagyon komoly dolog, amit a színészek csinálnak, elképesztő munka is, ezt is szoktam nekik mondani, de ezt például ezt nem minden néző tudja, ezért most gyorsan elmondom, hogy például, ha ez az előadás lesz bruttó, mondjuk 3 órás, akkor ebből a színészek egy 2,5 órás félmaraton törtenek a színpadon. És fizikailag is legalább annyira megterhelő, és lelkileg, hát meg ég és föld a különbség
egy sportolóhoz viszonyítva. Tehát ez egy állati rabszolgamunka, amit csinálnak. De hát a maga gyönyörével persze, tehát benne van az élmény is, de az, az, aki csak próbált meg a nézők közül mondjuk 5 percet egy helyben állni, anélkül, hogy nem csinál semmit, ahhoz képest az, a színészé az egy borzalmasan összetett és nehéz feladat. Tulajdonképpen a nagyon erős csapatsportokhoz tudnám hasonlítani, ugye valaha amatőr szinten kosaraztam, tehát azt, ott van az, amikor az ember egyszer csak annyira ura a dolognak, hogy az 5 ember csodálatos összhangba tud mozogni, és itt pedig adott esetben 15-20 embernek kell ugyanezt megcsinálni, ráadásul lelki szinten is. Tehát ez egy nagyon kemény munka, de jó munka azért. Te produkcióban is együtt dolgoztál az egyetemi hallgatókkal. Elég Igen. csak a Marosvásárhelyi helyzetre Igen. gondolni, igaz, a Marosvásárhelyi Művészeti Egyetemen nagyon gyakran megfordulsz, több produkciót is rendeztél már itt. Hogyan jellemeznéd ezt a munkát az egyetemistákkal? Hát az, ugye itt az én feladatom az alapvetően más, ha látszólag ugyanazt csinálom, mint a színházban. Ugye a színházban a színháznak a végterméke, amit oda kell löknünk a felhasználóknak, az az előadás. Tehát ott minden annak van alászentelve. Ott az a színész, aki bejött, az arra szerződött, hogy velem együtt azt a darabot megcsinálja. Na most az egyetemen az a helyzet, hogy ott nem az előadás a végtermék, hanem a gyerek. Tehát ott őket kell pozícióba helyezni, akár a produkció kárára is, tehát akár a kicsit hátrébb sorolódik. Persze az a jó, hogyha a kettő, általában össze szokott jönni a kettő együtt, de jóval lassabban lehet haladni, mert nem lehet tőlük azt elvárni, amit egy színésztől el tudok várni, illetve akinek már borzalmas gyakorlata van abban, hogy azonnal harapnia kell, mint egy jó vérebnek. Mert tudja azt, hogy rövid a próba időszak, hogy nem biztos, hogy lesz annyi idő jut rá, mint amennyit egyébként ő megérdemelne természetesen, de erre nem lehet tekintettel lenni az egyetemen. Tehát ott az egyéni érzékenységekre kell figyelni sokkal jobban, mert itt a profiknál ott más a helyzet. Kit érdekel, hogy van ennek ihlete, jöjjön, azt dolgozzon. Tényleg magánügy, és ezt tudják ők is, hogy csinálniuk kell, tehát ott semmi gond nincs ezzel. Az egyetemen ott még tulajdonképpen ezt a részét tanulják, hogy ezt hogyan lehet megmozdítani, mert nyilván mindegyik tehetséges, hiszen sok-sok ember közül választották ki őket, tehát azt nem, de azt hogy arra készen legyenek, hogy egy ilyen hát tetszik, nem tetszik, de gyárba dolgozzanak, tehát ott erről szól ez a képzés. És végezetül kíváncsi lennék arra is, hogy szerinted mit jelentett a színház mondjuk 10-20 évvel ezelőtt, és hol tartunk ma ezen a téren? Melyek az hasonlóságok, és melyek a különbségek? Hát tulajdonképpen igazából a közönségben van változás, azt hiszem. A színházban nagyon önmagában nem, tehát ez egy 2000 éves történet, és nem nagyon látszik, hogy megrodjant volna a hiába mozi, hiába tévé, hiába internet, ugye az a jelen valóság, amivel mi manipulálunk, vagy ami alapanyagunk, az senki más nem tudja. Tehát azt egyik média se tudja. Ez az előnyünk is, hátrányunk is, hiszen az, amit csinálunk, az napról napra meghal, és minden nap, ugye, mint a főnix madárnak újra kell születni, és azon kell dolgozni. A közönséget kicsit megrágta ez a rövid és egyre rövidülő filmeknek a világa, de tehát ezt a türelmetlenséget látom. Ez igazából onnan is lehet tudni, hogy mondjuk a múlt század fordulón, tehát a 900-as évek elején, ott teljesen természetes volt, hogy egy színházi este 7-től mondjuk 11:30-kor ért véget. Hosszú szünetek voltak, adott esetben nem 2 szünet vagy 1 szünet, hanem 4, tehát ott tulajdonképpen társasági életet éltek az emberek, nem csak a színházért mentek oda, az volt, amiről, mit tudom én, a Jordán Tamás álmodozni szokott, hogy az egy agóra legyen. Tehát ott az önmagába tudta ezt a dolgot, ezt most már nem tudja ezt a dolgot, tehát jóval teljesítményközpontúak lettünk, de mondjuk a közönségnek ezt a türelmetlenségét, ezt hát néha lehet érezni, tehát ez van, tehát nem szívesen maradnak benne 4 órát. Mondjuk én erre nem nagyon szoktam tekintettel lenni, emiatt most már óvatosságból néha kikötik azt, hogy milyen hosszú lehetek a rendezés során.
Jó munkát, és továbbra is nagyon sok sikert kívánok, nem csak Marosvásárhelyen, és köszönöm szépen a beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm én is. A színház világából most nézzünk át egy speciális igényű gyerek érzési világában. Vajon mennyire tudjuk megérteni az ő érzéseit? Tudjuk-e, hogy mi teszi őt boldoggá, esetleg szomorúvá? A másságok mellett vajon képesek vagyunk-e a hasonlóságokat is meglátni? Dr. Berszán Lídia legújabb kötetével megteremti azt a helyet, ahol címkék, szorongások és félreértések nélkül találkozhatunk egymással. Dr. Berszán Lídia Egymás mesék című legújabb kötete különbözik a megszokott mesekönyvektől. A speciális igényű gyerekek mindennapjaiba csalogatja az olvasót, és a valós élet történetek inspirálta meséken keresztül egy új ajtót nyit a másság értelmezésére, láttatására. A speciális igényű gyerekekkel és a családjaikkal való munka volt az első munkahelyem, és igazából nem én választottam, hanem engem választott ez a terület, mert úgy ez volt az a munkalehetőség, ami ahogy végeztem, nagyon sokat formált rajtam. Házhoz jártam, családhoz, a családokhoz, haza, és akkor nagyon sok minden hatott rám, ahogy ők éltek, az ő élettörténeteik. Sokan úgy mesélték el, és sokszor az volt az érzésem, hogy olyan az a történet, amit elmondanak, mint hogyha ezt ők már így megírták volna, és rájöttem, hogy olyan sokszor elmesélték magukban, annak hiányában, hogy nem volt akinek elmondani, nem volt akinek föltenni a kérdéseket. Persze én sem tudtam válaszolni ezekre a kérdésekre, de együtt jártunk a keresésben. Balja a szerző. Dr. Berszán Lídia meséivel a másságok megismerése mellett az egyformaságok felfedezésére is ösztönzi az olvasót. Gyakran hangoztatja tanítványainak, hogy nem a részvét a fontos, hanem a részvétel. Például egyszer azt mondta nekem a szupervizor, hogy ne felejtsd el, hogy több az ember, mint a fogyaték. Bármilyen meghatározó a fogyaték. Hogyha onnan tudok közeledni egy speciális igényű gyerek felé, hogy ő gyermek, akkor nem frusztrál le az, hogy jaj, jól szólítom-e meg, értem-e eléggé, hogy mi van, át tudom-e érezni eléggé, hogy mi van, mert hát ezekre a kérdésekre többnyire nemleges választható. Hát ő éli ezt az állapotot, én külső szemlélő vagyok. Ez indított el lefelé, hogy igen, nem a speciális igényt kell megfogalmazni elsősorban. Én nem egy úgy pedagógiai kézikönyvet szeretnék írni most, hanem egy olyan írást, ami segíthet szülőnek, pedagógusnak abban, hogy beszélgessenek gátlások nélkül. Az Egymás mesék szereplői gyakran egy-egy rájuk aggatott címkét, elnevezést viselve élik mindennapjaikat. De minden rájuk aggatott címke torz tükrében saját zavarunkat kívánja láttatni a szerző. Azt hiszem, hogy a társadalom felelőssége vagy felelősségvállalás onnan kezdődik, hogy egész kicsi kortól természetes közegben találkozhassanak. Tehát a közös térhasználatot tartom kiinduló pontnak, ahol kapcsolatot teremthetnek, hogy ne legyen világ a világban. Az Egymás mesék, ahogy Lídia is a könyvemutatón említette, ezek mind-mind reális történetekből indulnak ki, amiket napin-nap látunk a mindennapi élethelyzetekben. És az, hogy felnőttként erre rá tudok tekinteni, és egy olyan mesében, egy olyan történetben tudom átadni, amiben a gyerek tud azonosulni egyik vagy másik szereplővel, ez ugye képessé teszi őt arra, hogy empatikusan tudja kezelni a szituációkat. Mennyire szép volt itt a könyvemutatón, amikor egyszer csak megszólaltak a gyerekek, elmondták, milyen az, amikor másnak érzik magukat, milyen érzés az, amikor bántják, milyen érzés az, amikor valaki kiáll melletted, és szerintem ezek a mesék egy nagyszerű alkalmat teremtenek arra, hogy beszélgessünk ezekről a kérdésekről, minél korábbi életkortól fogva érzékenyítsük a gyerekeket, és nem mindig csak a gyerekeket, hanem a felnőtteket is.
A Mentsétek meg a Gyermekeket Egyesület tanulmánya szerint Romániában közel 250 000 olyan gyermeket tartanak számon, akik soha nem jártak iskolába. Pedig köztük is lehetnek jövőbeni tudósok vagy olimpiai bajnok élsportolók, akiknek tanulás nélkül esélyük sincs felfedezni, majd kibontakoztatni rendkívüli képességeiket. Több szervezet, így a gyulafehérvári Caritas is felvállalta a mély szegénységben élő, szociálisan kirekesztett gyermekek segítését, amely elsősorban a korai iskola elhagyást, ezáltal a később jelentkező munkaerőpiaci esélytelenséget szeretnék megelőzni. Vendégünk a stúdióban Récsei Mária, antropológus, szociológus, a Marosszentgyörgyi és Csejdi gyermekprogramok vezetője, illetve Ludeser László, a gyulafehérvári Caritas ágazati igazgatója. Köszöntelek benneteket! Köszöntünk! Az Eurostat kimutatása szerint Romániában jelentős mértékű a szegénység, illetve a szociális kirekesztettség aránya a lakosság körében. Egészen pontosan milyen adatokról beszélünk? Az Eurostat adatai szerint, ezek néhány évesek, azt látjuk, hogy 34,4% a szociális kirekesztettségnek a rizikója Romániában, a szegénységi rizikó, miközben az Európai Unióban ez 21%. Azt látjuk, hogy Romániában ez a szám és ez a veszélyeztetettség közel másfélszorosa annak, ami az Európai Unióban van, és azt szoktam én mindig mondogatni, hogy ha megnézzük a statisztikai adatokat, ami a szociális helyzetről, a családok jövedelméről, az egészségügyi helyzetet tekintjük, akkor mindig Románia ezekben a statisztikákban, az Európai Unióban mindig a legutolsó, vagy az utolsó előtti Bulgáriával váltják egymást. Például érdekes tény, hogy bár Csehország, amelyik szintén egy volt kommunista, volt szocialista ország, közép-európai, ott háromszor kisebb ez a szám, tehát ott 11% csupán. És ha egy kicsit fókuszálunk a gyerekekre, akkor azt látjuk, hogy a 18 év alatti gyermekek esetében ez az arány még nagyobb, tehát nem 34%, hanem eléri a 42%-ot, miközben az Európai Unióban ez 25%. És létezik egy területi egyenlőtlenség az országunkban, tehát a vidéken sokkal nagyobbak a szegénységben élő családoknak a száma. Minél nagyobb egy település, egy város, annál inkább érződik az, hogy biztonságban vannak az emberek, nagyobb a jövedelmük, és a gyerekeik is sokkal nagyobb jólétben élnek. Nézzük konkrétan most az adatokat. Milyen mértékű a beiskolázatlan gyermekek aránya? És foglalkozzunk azzal a résszel is, amely az iskolát túl korán elhagyó tanulókra vonatkozik. Hogyha egy kicsit konkrétabban veszük, akkor azzal, hogy leegyszerűsítve minden tizedik gyermek Romániában nem jár iskolában. Mint ahogy említetted a felvezetőben, közel 250 000 ilyen gyermek van, akik nem járnak, nincsenek beiskoláztatva, és ez az arány 16% Romániában az iskola elhagyásnak az aránya, ami azt jelenti, hogyha egy képzeletbeli átlag román osztályt, romániai osztályt nézünk, ahol 30 gyerek iratkozik be, ebből 5 gyermek maximum a 8 osztályt végzi el, de lehet, hogy még, tehát 25 gyermek végzi el a 8 osztályt, és 5-en lemorzsolódnak ebből a 30 gyermekből. Milyen családi környezetből származnak azok a gyerekek, akikkel a Caritas nappali foglalkoztató központjában törődnek pedagógusok? Mit tudnak a családi háttérről például? Nagyon sokat tudunk, hiszen nem tudnánk dolgozni, hogyha nem ismernénk előképpen a családot. Hát olyan családokból, ahol nem egyértelmű, hogy van csap és abból folyik a víz, ahol nem egyértelmű reggel a gyermek fel kell és meleg van, ahol nem egyértelmű az sem, hogy van, aki segítsen abban, hogy például 3x4 az mennyi, tehát alapvetően alacsony iskolázottságúak a szülők többsége,
ahol az, hogy esik az eső, az egy komoly probléma. Hiszen az, hogy eljutni iskolában úgy, hogy ne legyen teljesen csoromvizes, az egy nagy kihívás. Ugyanakkor meg az is előfordul, hogy a gyerekek nem megfelelően táplálkoznak. Itt most írtam azt, hogy nem egy kiegyensúlyozott táplálkozásról van szó, tehát hogy van időszak, amikor talán túl sokat, van időszak, amikor keveset, nem tud prioritás lenni az, hogy egészséges táplálkozás, vagy nem mindig kerül az úgy témának, hogy akkor most melyik műzliből választasz, kisfiam, hanem ami éppen adódik, vagy a semmi, tehát hogy gyakran találkozunk azzal is, hogy a gyerekek nem tudják például a főtételt meg elfogyasztani, hiszen annyira idegen ez az ízvilág. Nem minden gyerek, nagyon rétegzett az a környezet igazából ezen belül is, ahonnan a családokon belül is, tehát vannak olyan családok is, ahol bár nagy kihívás mindezt megteremteni, de nagyon maximálisan oda teszik a szülők magukat, és megpróbálják megadni azt a minimumot, amire szüksége van a gyereknek. És önök hogyan próbálnak segíteni? Mi történik ezekben a központokban? Ezeknek a központoknak elsődleges célja egy olyan szocializációs közeg nyújtása, amelyben fejlődni tud a gyerek. Tehát nem az iskolát pótolja. Ez egy nagyon fontos szempont. Mélyíti azt a tudást, amit az iskola adhat, vagy adnia kellene, vagy megadja. De elsősorban azt szeretnénk elírni, hogy az önbizalom, az együttműködés, a lojalitás, egymás, a kommunikáció, az önmagának a megtalálása, erre ez mind megtörténjen egy olyan közegben, valamint egy olyan közeg legyen, ahol feedback kap a gyerek, ahol érzi azt, hogy szeretve van, ahol lehetősége van játszani, hiszen ez se egyértelmű az ilyen családokban, hogy van külön szobája, van olyan játékja, ami hamarosan nem megy tönkre, vagy nem tudom. Tehát, hogy a központjainkban, amikor gyerekbe érkezik igazából, lehetősége van szabad játékra. Ez egy része a tevékenységeinknek. Vannak szocializációs játékok, de ugyanakkor szociomuzikális módszerrel is foglalkozunk. Gyakran tervezünk olyan programokat, ahol generációk közti kapcsolat épülhet, egymást megtapasztalhatják, például közös főzés van nagyikkal. Szóval vannak ilyen nagyon kreatív tevékenységek is, de például egy kerti séta is, vagy éppen egy kis kertészkedés is a tevékenységünk része. Tehát próbálunk mindent olyan ingert adni, ami nem egyértelmű, hogy meg tudnak kapni otthon, vagy olyan ingereket, amikben igazából valahogy megtalálhatják önmagukat, és fejlődni tudnak. Hogyan tudnak később a munkahelyhez jutás területén segíteni? Hiszen valószínű, hogyha ők dolgozni tudnak majd később, akkor kikerülnek a mély szegénységből, és az ő gyermekük esetében már fel sem merül a korai iskola elhagyás kérdése. Szintén tanulmányok bizonyítják, tehát a World Visionnek egy ilyen tanulmánya, ami azt mondja, hogy minden elvégzett iskolai ciklus megduplázza az illető személynek a jövedelmi szintjét. Tehát, hogyha kinek érettségje van, akkor X összeg, hogyha már egyetemi, akkor kettőször annyit, és így tovább. Tehát ez egy hatalmas lehetőség minden embernek, illetve azt mutatják a statisztikák és a tanulmányok, hogy az oktatásba fektetett minden egyes lej tulajdonképpen 8-szor annyit hoz a társadalomnak, és nem hiába való ezzel a témával küszködni. A munkatársaink és a Caritason belül fontos az, hogy nem csak az elemi osztályokba, hanem esetleg a középiskolába járó fiataloknak is olyan programokat nyújtsunk, ahol javítjuk a tudásukat, képességeiket, olyan műhelygyakorlatokat szervezünk, ahol egy kicsikét az önismeretével foglalkozik, hogy mi az, ami közel áll hozzá, melyek az erősségei, gyengeségei, hogyan is kellene egy későbbiekben egy interjún szerepelnie, milyen kérdésekre várhat, illetve szeretnénk az attitűdjét a munkához is javítani, és elsődlegesen a középiskolákban, a szakiskolákban vagyunk jelen, főleg vidéki
gyermekekkel foglalkozunk, akik a legnagyobb rizikóban vannak, hogy esetleg nem kapnak megfelelő munkahelyet, és 200-nál több ilyen fiatalral dolgozunk. Konkrétan milyen eredményekről tudnak már beszámolni a Caritasnál ezen a téren? Tehát a nappali központok által többnyire ugye a nulla és a 12, maximum 16 éves kor, de inkább a 12 éves korú gyerekeket érjük el. És ezek körében például 10 éve működik az egyik nappali központunk itt Maros megyében, ahol már látjuk, hogy középiskolában, szakiskolákban helyezkedtek el a gyerekek. Tehát ugye ez egy óriási cél. Eredmény is, és célunk is volt ez. Továbbá az is egy jó eredmény, hogy azt látjuk, hogy az életminőségben nagyobbak az igények. Tehát, hogy azon a gyerekek, akik nem jutottak el 10. osztályig, mert hamarabb férhez mentek, vagy megnősültek, de hogy az életkörülményeik másabb, a gyerekvállalás jobban át van gondolva, fontos szempont, hogy az egyik fél dolgozzon. De ugyanakkor az is egy fontos szempont, hogy minden ellátottunk körében, igen, amit lehet, hogy mindenkinek most egyértelmű ez a mondat, de ez nem egyértelmű ebben a körben, az, hogy meg tudnak írni, olvasni, számolni. Ez még a mai nap is 2023-ban egy probléma szerintem Románia szinten. Úgy gondolom, hogy nem elég támogató erre az iskolarendszer jelenleg sem, hogy ez egyértelmű legyen, hogy akkor igenis megtanulnak ők írni, olvasni. Tehát ez is egy jó szempont. A másik önmagában az, hogy a társas kapcsolataik, ahogy ez úgy kialakul, vagy egymást segítik a gyerekek. Tehát akik központjainkban voltak, azokat azt figyeljük meg, hogy amiután ugye kikerülnek és középiskolások lesznek, akkor van egy összetartás, van egy barátság, van egy közös emlékezés. Az idén ünnepeltük 10 éves születésnapunkat, és Marosszentgyörgyi nappali központtal, és jó volt látni visszajövő diákokat, és hogy meséltek, olyasmik jöttek eszükbe, amik már nekünk nem is. Tehát, hogy ezek így abszolút jó emlékek, de mindemellett az is egy fontos, tehát, hogy szempontunk nekünk a munkánkban, hogy az intézmények között együttműködéseket érjünk el. Hisszük azt, hogy csak mi nem tudunk segíteni. Mi ott vagyunk, és az az együttműködés, ami az iskolával, önkormányzattal sikerül, a helyi szociális osztállyal együttműködve a gyerek érdekében, a család érdekében kialakítani, ezek mind segítették azt az eredményt, ahova most eljutottunk, hogy például ezeken a településeken nem igazán hallani az újságban, hogy ilyen-olyan nagy kriminalisztika történt volna az elmúlt 10 évben. Tehát, hogy Még tudnék mesélni, tudom, hogy általában nézzük, nagy eredményeket várnak, de ez az élet, és ez egy folyamat, amiben fontos, hogy jelen legyünk, és úgy gondolom, hogy idővel ez mind majd láthatóvá válik. Sajnos a beszélgetésre szánt műsoridő lassan lejár, de még egy nagyon fontos kérdésünk van, nagyon röviden kérem, hogy válaszoljanak. Tudom, hogy mi mindannyian segíthetjük ezt a programot, kívülállóként is akár. Mit tehetünk ez ügyben? Két módon lehet ebben cselekedni. Egyik az aktív segítség, tehát nagyon sok önkéntes dolgozik ezekben a programokban, akik hajlandók becsatlakozni és a gyerekekkel foglalkozni, és rendszeresen egy-egy központunkba kijárni. 15 ilyen központunk van Erdély 3 megyében, ez egyik lehetőség. Akinek nincs ideje, energiája, anyagiakkal is tudja segíteni e programok működését, a Gyulafehérvári Caritas honlapján a www.caritas-ab.ro címen, az adományozók menüpontban ott megtalálja a részleteket is online is, vagy akár bármely Caritas kirendeltségnél adományozhat. Milyen fontos lenne, hogy minden gyermek, hangsúlyozom, minden gyermek járhasson iskolába, tanulhasson, megismerhesse a tantárgyakat, és saját maga eldönthesse, hogy melyik területen szeretné elmélyíteni az ismeretei, tudásait. Én köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönjük. A folytatásban kulturális kitekintőre invitál bennünket kolléganőm Vince Simon Franciska. Következik a kimenő. Jó napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Ma november 30-a van, csütörtök. 1935. novemberében ezen a napon jött világra Woody Allen, amerikai író, színész, humorista, Oscar-díjas filmrendező és filmproducer, valamint ma van Szent András napja is. Önök a kimenőt látják, tartsanak velem ma is virtuális kultúrsétámon.
A kóma egy kiszolgáltatott állapot, tehetetlenség, egy helyben toporgás, a szabadság ellentéte. Az ember hajlamos arra, hogy bebörtönözze magát hazugságokba, elképzelt valóságokba, régi traumákba, ismétlődő bántalmazásokba. Hajlamos engedni a kóma állapotnak és tehetetlenül reménykedni a csodákban. De meddig tarthatjuk fogva saját magunk? A Kolozsvári Állami Magyar Színház december 6-ai előadásából Nóra történetét ismerhetjük meg. Rendező Boton Nagy. Bözödújfalu az 1940-es évek elején még látszólag a nyugalom szigete. Ugyanis megférnek itt példás békességben a legkülönbözőbb vallások, felekezetek és világnézetek. Itt él többek között egy kis székely közösség is, akik a középkor óta követik a zsidó szokásokat. Ők a szombatosok. Háborítatlanul élnek együtt a falu többi lakójával, ám amikor Észak-Erdélyt Magyarországhoz csatolják, a budapesti politika hirtelen betör az életükbe. A származás és a vallási identitás ettől fogva élethalál kérdésévé válik. Az igazság gyertyái december 4-én este 7 órától a Marosvásárhelyi Nemzeti Színházban. Eleinte azt gondoltam, hogy ez az én hibám, és megérdemlek mindent, ami velem történik. Azt hiszitek, az én ötletem volt, hogy levetkőzzek? A tenyerem pokolian izzad, ideges vagyok. Folytathatnám, de nem akarom. Ez nem tűnik olyan világnak, amiben érdemes élni. És ezzel befejeztem, csattanás. Ez a történet tévelygő fiatalokról szól, akik az őket körülvevő zavaros világban próbálnak eligazodni. Hogyan tudunk igazán szeretni, ha emberi kapcsolatainkat nem az őszinte kíváncsiság, hanem az önző vágya kielégítése vezérli? Erre a kérdésre keresi a választ a Boys and Girls című előadás, a temesvári Csíki Gergely Állami Magyar Színház koprodukciója december 4-én délután 2 órától. Ez volt a mai kimenő, köszönöm, hogy velem tartottak. Holnap ismét találkozunk. Woody Allen szavait hagyom hátra. Az életben a legnehezebb a szívet meg az észt rábírni, hogy ugyanazt akarják. Viszontlátásra! Mai műsorunkból sem maradnak el az Erdélyi Magyar Televízió 15. születésnapi alkalmából megfogalmazott gondolatok, most újabb kollégák állnak a kamerák elé. Kedves nézőink, Önök az Erdélyi Televíziónk újszerű műsorban jelentkezik. Én elsősorban nagyon sokat tanultam itt, másodszorban barátokat szereztem, önbizalmat szereztem, szóval én mindenképpen egy ilyen tanulási, fejlődési folyamatként tekintek az Erdély TV-re. Persze 20 éves voltam, szóval ugye az életkorom is pont abban a szakaszban volt, amikor szeretnénk minél többet tanulni, minél többet megismerni, felfedezni a világból, a szakmából. Úgy gondolom, a régiektől hallva, hogy a reflektorfényt teljes egészében igazából ezt nem lehet megszokni. Meg lehet vele barátkozni, nyilván azt az erős fényt, a kamerákat meg lehet némileg szokni is, de teljes egészében, hogy az ember ne érezzen semmilyen feszültséget belülről, valószínű, hogy nem lehet. Nem én találtam ezt ki. A nagy öregek mondogatják ezt mindig, az előadó művészek is szokták ezt mondani. Szerettem mindenféle kihívását, azt is, amikor asztal mellett kellett dolgozni, azt is, amikor terepen voltunk, azt is, amikor emberekkel együtt kellett dolgozni. Óriási tapasztalatot, sok pozitív élményt, sok bosszankodást, kihívást. Egyszerűen akkor abban az időszakban az életemnek megfelelt ez a munka, szerettem itt lenni. Kedves nézőink, műsorunk végén köszönöm figyelmüket. Ezen a héten még egyszer jelentkezik a Mozaik. A pénteki adásban szakértőkkel beszélgetünk, többek közt az éjszellenes világnapról és a reményeink szerint hamarosan induló sí szezonról is. Szép estét, pihentető éjszakát kívánok, a viszontlátásra!
Köszönöm.